Kezdek kicsit mocoskodni. Nem akarom erőltetni, kár volna elveszíteni. Ez is egy elég speciális hangulatú helyzet. Télen egy szál pulcsiba, naplementébe fárasztani halat. Teljes szélcsend. Hát az utolsó élmények egyik az évben. Ez egy kabát nem álltott volna. Vacsora mellől elszaladtam a kapás hevében. De nincs túl meleg. Sőt, ha nincs a botom, lehet, hogy a vízbe állok meg először. Így csúsztam végig, az állványnál álltam meg, gyorsan fölvettem a botot. Téli fürdőzés nem biztos, hogy jól esett volna. Érzi a part közelségét. Még az előttézsmert nem látom. Ő már tudja, hogy nem jó helyre közelít. Egy újabb szép teves közelít a part fele. Ezt már szeretem. Hát itt egy kicsit trükközít, de azért már onnan bentről kiérkezett. Én úgy gondolom, hogy az elején nagy részével elkészült ő. Nincs meríteni, mert összkerékhajtásba kell rakni. Vigyázz, nagyon vigyázz mindén. Hideg víz ellenére elég jó erőben van még. Igen. Úgy látom, gyűjtött energiát a nyáron rendesen. Hihetetlen. Az ember azt gondolná, hogy ilyenkor már mennyivel lassabbak a halak. Én most pont az ellentétjét próbálják még bizonyítani, mert lassan visszér a líderrel. Na most próbáld meg. Azaz. Itt a szépséget, Tomi. Nem olyan rossz az. De szép. Mire jött ez? Visszahozta. Félszem Big Fish Boilie, egy azonos ízesítésű tigrismagyróval kikönnyítve. Ezt nem hagyta el, akár vissza is húzatom. Nagyon szép. Egy világos színű, erőteljes téppontot tartod a kezeim között. Lesz mire emlékezni majd a téli hónapokban. Hal vissza, hát most már nagyon kiálltok a kabát után. Irány hazafele. Jól látszódik a képen is, hogy már bőven elhagytam a bójánkat, ami most nem az öttés jelöli, hanem az előttünk lévő terület szélességét, amit horgászhatunk. Egy-egy bóját helyeztünk el ernővel, és ez nekünk támpontként szolgál a behúzások folyamán, hogy meddig horgászhatunk gyakorlatilag. Jó 30-40 méterre túlhaladtam a bója távolságán, itt szeretném elhelyezni a szerelékemet. Egy kis plusz csáberő, mivel most egy keresi horgászatot végzünk. Mivel tél van, hideg van, a halak már össze vannak bandázva, most az ettés csupán ennyi, ami a szereléken található. Ezt leengedem, és várjuk a kapást. Alig 13-14 óráig horgászunk. Szerencsénkre, amit taktikát elterveztünk, nagyon jól működik. Pótolni is kell a stikrudacskákat, ugyanis nagyon sok szép ponty megfogásához segített minket hozzá. A pontyhorgászatról elterjedt az a tévhit, viszont csak hatalmas etésen lehet komoly eredményt elérni. Ez igaz is a nyári hónapokban, amikor szükség van az intenzív etetésre, de ugye most tél elejét írunk, ilyenkor teljesen más stratégiát kell választani. Mikor már a víz hőmérséklete bőven 10 fok alá csökken, akkor a halak nagyobb bandákban a mélyebb vizek irányába veszik az útjukat. Tehát
Első és legfontosabb a megfelelő hely kiválasztása. Ezért mi a tó egyik legmélyebb részét választottuk horgászatunk helyszínéül. Ha már ez megvolt, Ernővel úgy döntöttünk, hogy ezt a helyet egyáltalán nem tetjük meg, hiszen valószínűleg pont ellentétes hatást váltanak ki, mint amit mi szeretnénk elérni. Ezért nagyon kicsi, 10 cm-es stickmix rudacsákat készítettünk, amely egy apró, finom szemcsés, viszont nagyon intenzív, tápanyagdús csalogatanyagot tartalmaz. Ebben az egyetlen darabosabb falat az tulajdonképpen a michalink, ami viszont drasztikusan ki van könnyítve, hogyha a hal rászív erre a kis etetanyag felhőre, akkor az csúszson elsőképpen a szájába. Ez nem más, mint tulajdonképpen egy folyamatos keresőhorgászat, ahol csak azért van szükségünk Ernőnek és nekem is egy-egy bójára, hogy a megfelelő támpontot szolgálja. Ez segít a pontos tájékozódásban, hiszen előbb is jól látszott, amikor visszavittem a szerelékemet, hogy a bóján túl 30-40 méterre és attól balra helyeztem el. Így a kapásom lesz, tudom, hogy hova kell azt visszavinni. Igazából most már csak egyetlen egy feladatunk maradt, mégpedig az, hogy legyártsunk egy 4-5 darab szikrudacskát, hogy esetleges érdeklődés után minél gyorsabban vissza tudjuk juttatni a végszerelékeinket, de akkor kelljen foglalatoskodni vele. Lassan elkészül az 5. rudacska is. Annyi trükk még van az egészben, hogy mielőtt indulunk behúzni, azelőtt ezeket a rudacskákat még töményen megáztatjuk kárbszirupba, így növelve annak csalógathatását. Nem vagyok benne. Hát úgy látom, beindult az üzlet. Jó móka így. Nem vagyok benne pedig. Az enyémem erre áll. Jó, hogy legyártottuk a PVA-kat. 2-re már is szükség lesz. Még egy párat csináltunk az éjszakára szerintem. Ernő, tiéd hol jár? Hát még szerintem messze. Már látom a csomót a lídernek, most jött be a gyűrűk közé. Húsz méteren belül. Minden halomnak érdekes az a kikötött csónak. Nem tudom, milyen szimpatikus benne nekik. Utolsó kölyöket itt teszik meg, alatta szinte. Látótávolságon belül van a hal. Ernő, mind a kettő tigrismügyő imitáció? Igen, méghozzá nagy ponty. Hehe, Ugyanaz az íz. Merítőt gyorsan szabadítom Ernőnek, mert úgy látom neki Ennyi, még megy egy kört. szüksége lesz rá. Együttérző, segít nekünk. Még nem akarja. Még kerül egyet-kettőt. Végét járja az ereje. Húzd ide, és én már meg is szákolom neked. Van benne egy-kettő trükk. És megint keresd a propellert. Azaz. De szép. Szép töves. Ez igen. Van súlya. Éppen hogy csak a bőr tartotta neki. A csalit is teljes mértékben visszahozta, ami egy szem megaspécikon volt fehér rumízesítéssel, illetve egy szem Black Sweet Old Dodo Boily tetszett meg neki, amit egy 3/4 részénél megvágtam. Úgy illesztettem össze. Alig 2 óráig besötétedett,
Már is sikerült elég jó pontyokat fognunk. És itt van ez a 2, ami szinte egy időbe vitte mind a 2 botomat. Nekem jutott ez a szép töves. Én meg jöttem a lepattanói. Ez a szép tükrösi. Hát azért ez is már 8-9 kilós simán. Hát ez 15 környéke. Szép. Engedjük is vissza őket. Hadd menjenek útjukra. Gyerünk. Hadd menjenek. Verseny a bójáig. Ha? Ez így döntetlen. Enyém vezet. Viszont nekem mind a 2 botom kint van. Kapásra most én várok. Úgyis én visszahúzom. Az éjszakánk szerencsére elég eseménydúsan telt, több szép halat is sikerült fognunk, viszont hajnalra az időjárás is bekeményített, a hőmérő hűgonyszála -4 fokot mutatott, illetve Ernő ujja is. Ennek a filmnek nem titkot célja, hogy bemutassuk a Haldorado további 2016-os újdonságait, hiszen már az előző részben Harsányban bemutattuk a Spicy Red Liver, azaz fűszeres vörösmágy ízvilágot. Tegnap este képbe került már egy újonc, ez nem más, mint a Haldorado Carb szirup termékcsalád. Ez lenne az egyik, amit részletesen bemutatnánk, illetve hasznos felhasználási tippeket is adunk hozzá. Állagát tekintve ez egy folyadék. Mondhatnánk aromának is, de ez jóval több, mint egy síma aroma. Nem véletlenül kapta a Carb szirup elnevezést. Terméket kézbevéve jól látszik, hogy egy nagyon sűrű szirupról beszélünk, amely széles felhasználhatóságot biztosít a céltudatos pontyhorgászoknak. Fajsúlyát tekintve egy nagyon nehéz aromáról beszélünk, így biztosan mederfenéken fog terjedni, ahol a pontyokat is meg szeretnénk fogni. Kimondottan ajánljuk bojlik extra aromásításához, főtt magvak ízesítéséhez, és ahogy mi is használtuk, stick mix rudacskák készítéséhez, ugyanis a termék 100%-ig PVA barát. Az aromák ízesítése jól illeszkedik a Haldorado Carb Boilie termékcsaládba, tehát ugyanabban a 7 ízesítésben lesz kapható. Azaz Big Fish, Fermentix, Black Squid, az újdonságnak számító Spicy Red Liver, édes ananász, a White Tiger és a Green Pepper. Ráadásul ebből 3, a Fermentix, az édes ananász és a Green Pepper extra mennyiségű flow színanyagot tartalmaz, amely plusz csáberőt jelenthet. Ebből mi most 2 ellentétes ízvilágot ragadtunk ki, az édes vonalhoz a Big Fish-t használjuk, míg a halas fűszeres vonalhoz a Green Peppert. A stick mixekbe édes vonalon a nagy pontyátöltőanyagot használjuk, természetesen a Carb sziruppal bekeverve, halas vonalon pedig totál fish anyagot használtunk, némi apró szemű mikropellet fekete tinta ízesítéssel kiegészítve, és ehhez került a Green Pepper Carb szirup, ami megadta a fűszeres jelleget. A sűrűségeit is jól látszódik, szinte megáll az etetőanyag kupasz tetején. Ezt a kétféle ízesítésű rudacskát erőltetjük, és keressük fel a halakat az előttünk elterülő területen. Ahol kapás van, az a területet jobban erőltetjük, így próbálunk keresgélni. A reggeli cserépfrissítést követően talán 20 percet kellett várnom, és a balasbotom újra elsült. Ez pont egy ilyen Green Pepper ízesítésű rudacskával kiegészített szelékre jött, ahol a csali egy fél Green Pepper oldódóból volt, meg a spécikorn gumikukoricával kikönnyítve.
Nem hagyja magát egy könnyen azért. Még méltatlankodik. Most. Úgy van. Még egyszer neki kell fogni, ez bőven 10 fölötti. Vicces. Szép. Gyönyörű. Hihi. Ez összejött. Ezt szeretem. Akkor fogok pontyot, normálisan kitölti ezt a krokodilmatracot. Az már jó hal. Hatalmas öreg tőponty. Szép nagyon. Nagyon komoly. Elég tartani. Küzdött is egy hatalmasat. Hát igen, már nagyon lassan jött ki bentről is, aztán még azért a part előtt is tette a dolgát. Nem esett még szó arról, hogy tulajdonképpen hol is horgászunk helyileg. A rutinosabbaknak már feltűnhetett a háttérből, hogy ez bizony nem más, mint Baranya megye Gyöngyszeme, a berenyei horgásztó. Sokat gondolkodtam rajta, hogy hol is kellene ezt a filmet leforgatni, viszont 9 éve nem horgáztam Berenyén, és gondoltam, visszatérek még egy jó horgásztúrára, megnézzük, mennyit változott a víz, illetve az itt élő halak. Az eddigi fogások alapján úgy látom, hogy a halállomány nagyon szépen fejlődött. Barátaim és kollégáim, akik ide járnak horgászni, ők is hasonlóról számoltak be nekem. Mivel már a tó méreténél 100 hektáros nagyságrendről beszélünk, ezért is említettük az elején, hogy nagyon fontosnak tartottuk a megfelelő horgászhely kiválasztását. Mi most a tó mélyebb részét erőltetjük. Itt látható a sokat emlegetett irányjelző bójánk, amelyet a változásság kedvéért ismét elhagyok, hiszen jóval bejebb szeretném vinni a szerelékemet. Azt azért látni kell, hogy ebben a téli időszakban, szezonon kívül vagyunk, nagyon könnyen bele lehet szaladni egy nagyobb pofonba, Betlibe. Így ez a stratégia, amit Ernővel előre otthon még kidolgoztunk, ez a keresőhorgászat, amit más nem biztos, hogy felvállalt volna, úgy látom, hogy abszolút sikeres. Ha ezek után még sikerül egy-két szebb darabosabb pontyot a matracra fektetnünk, az már csak igazán hab lesz a tortán. Ez a túra nem kérdés, eredményes. Ezt is jó darabosnak érzem. Nem baj ez, csak helyen. Nehezen akar jönni. Pedig ezt se 20 méterre vitted. Hát nem. És látod, nem tudott elfáradni még kiért a partig. Csali? Ugyanaz, amire az éjszaka jött, az a szép. Te se változtattál? Nem. Csali is még jól látszik a szájába, ami már az éjszaka bizonyított. Oldódó Black Squid, fehérumos kukoricával könnyítve. Vissza is engedem ezt a szép tükröst, és utána ejtsünk szót a túrán alkalmazott csarikról is, ami 2016-os újdonság lesz. Az idei évben debütáló spécikorn termék sikerén felbuzdulva, neki láttunk továbbfejleszteni ezt a termékcsálót, hiszen látszott, hogy még számtalan kiaknázatlan lehetőséget tartogat magában. A fejlesztés egyszerre 3 szálon kezdett el futni, ennek végeredményét szeretnénk most megmutatni. Kezdjük a sort a spécikorn megnövelt változatú verziójával, ez nem más, mint a spécikorn Mega. Ez 6 új ízesítésben kerül forgalomba, ráadásul az aromaválasztások sem hétköznapiak. Találhatunk benne magyar betyárt, fehér rumot, epres kókuszt, egzotikus annászt, nagyamúr, ugye ezt már ismerjük korábbról is, és pisztáciás csokit. Talán így felülről játszódik a legjobban, hogy mindegyik különböző színekben pumpázik, mindegyikben az alapszíne a sárga szín, és ezt egészítettük ki az aromával harmonizáló flószínekkel. Az egyik különlegesség a fehér rum, amelyben a sárga alapszín mellett található flószín is, ami azt jelenti, hogy éjszaka lámpafénynél feltöltve fluoreszkál. Következő szál a Spéci Tiger. Nagyon sok megkeresést kaptunk azzal kapcsolatosan, hogy mikor lesz a palettán elérhető a gumi tigrismogyoró imitáció. A spécikornhoz hasonlóan itt van ő is, 4 darab alap barna szín található egy-egy dobozban, és az ízesítéssel megegyező 4 darab fluoszín. Ebben az ízesítések nagyhal, édes tigrismogyoró, kókusz, egzotikus tigris, fermentix
és chili tintahal. Ez utóbbi egy nagyon erős, csípős, fűszeres aromát kapott. Az elején már szó esett arról, hogy 3 szálon folyt a fejlesztés. A harmadik, ez a spéci magot, amellyel a finomszerelékes horgászoknak akartunk kedvezni. Ugyanúgy 6 ízben lesz elérhető, de természetesen ez a termék is részletesen be lesz mutatva a későbbiekben. Ami a két termékcsaládban közös, az az, hogy a hagyományos spécikornhoz képest a csali felhajtó ereje 3,5-4-szerese. Mi ezzel kétféleképpen csaliztunk. Az egyik szerint egyszer oldódó boilit faladtunk meg egy picit, ezt kikönnyítettük egy ilyen meg a spécikornal, a másikban pedig direktben lettünk fel 2 szem gumitigris magyaró imitációt. Az eredmény sem maradt el. Most lesz az enyém. Te, ez nem az apróból való. Nem, szép homlokos töves. Volt már horgon párszor, az látszik rajta. Ő a csalinkat visszahozta. 2 szem Tiger. Naplementében zárásként. Itt van egy szép kerek töves. Hát méltó zárás szerintem. Az biztos. Lesz mire emlékezni unalmas téli hónapokban. Téli. Itt még valaki vár minket, figyelj csak! Én engedem, te fárasztasz. És ennyi. Hadd menjen téli pihenőjére.